Mindenkit, aki eljött a harmadik evezősbálunkra, amit az elmúlt 10 év, mióta én vagyok az edző Kalocsánynak, a tiszteletére rendezünk most. Köszönöm. Nagyon nagy szerencsétek van, mert nem készültem szöveges beszéddel, nem volt rá időm. Esküszöm, másfél óránál tovább nem folytatom. Éhesek vagytok? Nem! Na, akkor mondhatom. Szóval, nagyon üdvözlök mindenkit, a régi evezősöket, Tihanyi Pétert, Béla Gyulát, az első magyar bajnok serlődugóban, ami kalocsai viszonylatban. A többieket, akik ott ülnek egy asztalnál velük, és 80-as években elkezdtek evezni. Mellettük ugye az én korosztályom, Kis Tibi, Rocsó, ugye aki ismeri őket, együtt voltunk 4 párban országos bajnokságon, másodikat. Én velük eveztem együtt abban az időszakban. Jana, aki a Ferencvárosi Evezős Klubnak az elnök, illetve a Magyar Evezős Szövetségnek az elnökségi tagja. Ővele a válogatottban voltunk együtt. Bár ő váltott evezős volt, én Szköller, úgyhogy együtt nem eveztünk, de üdvözlök titeket is. A Palicsiakat, Palicsi Evezős Klubtól a Bandiékat, a Mohácsi Evezős Klubtól a Matejszéket, és még sorolhatnám mindenkit. Szolnokról az evezősöket, Pannáékat, Kálmánékat, ugye ő még jelenleg is aktívan eveznek, Marcit, Ákosékat, az első sportolóimat ott a 18-as asztalnál, akikkel ORV-t nyertünk, itt van, majd képeket majd lehet nézni, és azokat is, akikkel magyar bajnokságot nyertünk. Nem szaporítom a szót, mert gondolom már mindenki, és én igen, mert mindenkivel kellett egy kis pálinkát inni, és már húz a fejem, vagy nem tudom, tényleg fáj. Egy szóval kis 100 a vége, nagyon örülök, hogy így ennyien összejöttünk. Remélem, hogy sokáig itt lesztek, és egy jót mulatunk, ahogy az elmúlt évekhez képest. Ha valakinek valamit elfelejtettem véletlen most megköszönni, majd egyszer megfogom, ne haragudjon. Jó? Tehát mondom, nem készültem semmi szövege, ez úgy jön. Nem tudok szájról olvasni, a homályossal látok. Jana, ha jól tudom, készültél egy rövid 1 órás beszéddel. Herkules János, vele van az erő. Jó estét kívánok! Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit a Magyar Evezős Szövetség elnökségének a nevébe. Nagyon készültem a beszédemet, tegnap délután beszéltem az Zolival, és mondta, hogy beszédet kell mondom. Azóta pánik van, de hát ezt majd megoldjuk. Először is próbálok egy kis párhuzamot húzni a Ferencvárosi Evezős Klub és a Kalocsa között. Ugye a Fradi is egy nagyon kicsi egyesületből indult, miután újra alakult. Ott is egy személy volt az, aki vitte a hátán az egyesületet, biztos sokan emlékeztek rá, Kis László vagy Fater névem. Zoli is ugyanezt csinálja, én úgy gondolom, a Kalocsába. Edzősködik, hajószállítót húz. Hajót is javítasz? Néha azt is kell. Tehát és egy kis csapat áll mögötte, aki biztosítja az egyesületnek a működését. Hát a Fradi is ilyen volt, és ugye ebből alakult ki egy olyan klub, amely remélhetőleg a Kalocsa is el fog érni. Ugye én megnéztem a országos bajnokságoknak a pontversenyét. A Kalocsa mindig hozza a kötelezőt. Ugye általában 30 egyesület szokott indulni a bajnokságon, a Zoliék, illetve a kalocsai evezősök 14., 15. helyen szoktak lenni. Ugye a Magyar Evezős Szövetségnek van egy értékelése, amelyben a nagy, közepes és kis klubokat pontszámítás alapján rangsorolja. És ugye most a Kalocsa az már nyert a közepes klubok között. A kis klubok között. És hát remélhetőleg ugye
ahogy egyre jobban megy a hírneve az evezésnek itt Kalocsán, egyre több ember fogja elkezdeni az evezést. Kicsit kitekintve a jövőre, biztos tudjátok, vagy ha nem, akkor most majd elmondom, hogy ugye az evezős Európa-bajnokságot 2024-es évben a Szegeden fogjuk megtartani, amely nem csak Európa-bajnokság, hanem európai kód kvalifikáció a Párizsi olimpiára, és reméljük, hogy minél többen tudtok eljönni, megnézni a versenyt, és ez egy olyan lökést fog adni a magyar evezésnek, amely adott esetben a Kalocsán is népszerűsíti a sportágat.